A Megawagy véleményem szerint az egyik legjobb film, ha nem a legjobb film valaha. Személy szerint ez egyik kedvenc DreamWorks filmem. Az a történet, a karakterek, a poénok, a zene, az animáció, a minden 10/10. Képzeljetek idején mind a 10 újat nyalogató hangeffektet. Sajna viszont nem ezt gondolta se a kritikus, se a nézőnépség annak idején, de legalább manapság már megkapja a jól megérdemelt vállomveregetést. Ez szép és jó, ugye? Ja, meg annyira mégse, de ne rohanjunk előre. DreamWorks bejelentette, hogy ennek örömére csinál egy sorozatot. Ez jó, ugye? Szerény véleményem szerint amúgy papíron működne. Érdekes lehet látni, hogy epizódról epizódra hogy válik meg egy egyre tapasztaltabb hőssé. De erre mit kaptunk? Megamind vs. The Doom Syndicate. Hogy az Istenben néz ki, de most komolyan? Aj, kussoljál már! Durva volt ám végignézni a filmet, a sorozatban meg inkább nem kezdek bele. Hiszen mielőtt láttam volna a filmet, erőst elgondolkodtam. Növesszek-e magamnak természetellenes színű arcőrzetet és hajat, nézzem meg Tamato a videóját, aztán úgy pofázzak nektek nulla saját gondolattal, mint ha egy kicseszett bészt Isten császár lennék, vagy legyek férfi, üljem végig ezt a 44 percet, aztán úgy mutassam be nektek ezt a trágyagány filmet. Valószínűleg egyértelmű a válasz, inkább válaszolom az utóbbit, tudni nem lehet olyan fájdalmas ez a 44 perc. Spoiler, de az volt. Főleg, hogyha hazudtam, nem 44 perc, hanem 1 óra 25 perc, lol. De csak sikerült végigülni. Na kezdjük is el.